Minden reggel hosszan, drámaian búcsúzol a kutyától, amikor elmész otthonról, sürgősen fejezd be. A viselkedéskutatók szerint ugyanis ez az egyik legsúlyosabb hiba, amit gazdiként elkövethetsz. A kutyák kommunikációjának 90%-a nem hangokból, hanem a te testbeszédedből áll. Ha bűntudat vagy szorongás látszik rajtad az induláskor, a kutyád nem egy megható pillanatként éli ezt meg. Veszélyjelzésként értelmezi. Azt gondolja, a gazdám aggódik, vagyis valami szörnyűség fog történni. A feszültséged így azonnal átvándorol az ő idegrendszerébe. Ugyanez igaz a hazaérkezésre is. Ha újongva, extázisban köszöntöd, azzal is azt üzened. A különlét egy rendkívüli, veszélyes esemény volt, amin izgulni kellett. A megoldás elsőre furcsán hangzik. Legyél végtelenül unalmas. Induláskor elég egy halk szó, vagy egy semleges érintés. Hazaérkezéskor pedig teljesen hagyd figyelmen kívül az ugráló kutyát, amíg teljesen le nem csillapodik. Ezzel az érzelmi semlegességgel azt üzened neki. Semmi különös nem történt. Minden a legnagyobb rendben van. A kutyád megnyugtatásának a legjobb módja az, ha te magad is nyugodt maradsz. Hihetetlenül egyszerű, mégis pontosan így működik.